Közlekedésfejlesztés folytatódik a program, 13 debreceni csomópontot építenek át. Előválasztás, a Jobbik áll elébe a DK javaslatának, a civil fórum nem foglalkozik vele. Campus Fesztivál, ma délután megnyitották a kapukat, elkezdődött a 4 napos buli. Köszöntöm Önöket, ez a Debrecen Televízió hírműsora, a napszemle július 17-e szerda van, mondjuk a legfrissebb helyi híreket. Újabb 13 csomópontot építhetnek át, ezek átalakításával jelentősen gyorsulhat a forgalom Debrecenben. Legkorábban, akár már jövőre, a Nyíl utca és a Hatházi út kereszteződése készülhet el. A csomópont fejlesztésekről szóló javaslatot elfogadta a kormány. Erre a célra mintegy 4 milliárd forint áll rendelkezésre. Az új csomópontok közül várhatóan a Nyíl utca és a Hatházi út készülhet el a leghamarabb, akár már a jövő évben. A kereszteződés jelzőlámpás lesz. Ez annak a 9 fejlesztés előtt álló csomópontnak az egyike, amelyeknél már az előkészítést és a megvalósítást is elrendelték. Ha elkészülnek, várhatóan az Árpád tértől az M35-ös autópálya felhajtójáig dinamikusan tudnak majd közlekedni az autósok, de további nagyforgalmú kereszteződések kapacitásbővítő beruházása is megtörténik majd. A mai napon azt a bejelentést szeretném tenni, hogy 13 újabb csomópont esetében kezdjük meg a következő hetekben, hónapokban a csomópontok átépítését. Az új Főnix terv keretében megkezdett közlekedésfejlesztési program folytatását Papp László polgármester jelentette be. Azt mondta, javaslatára a kormány beépítette ezeket a beruházásokat a rövid és középtávú infrastruktúra fejlesztési programjába, amiről már áprilisban döntöttek. A város ugyanis abban a szerencsés helyzetben van, hogy a kormány egyértelműen látja és támogatja a regionális szerepkör növelésére vonatkozó ambícióit, fogalmazott Papp László. Jelentős gazdaságfejlesztési folyamatok mentek végbe, és ez minden döntéshozó számára világossá teszi azt, hogy Debrecen egy másik lépték, egy másik pozícióba lépő város, és ennek köszönhetően vannak nagyon komoly kihívások és feladatok előttünk. Az állami utakat érintő csomópontokra 4 milliárd forintot szán az állam, a kereszteződések között 3 olyan van, ahol egyelőre az engedélyes tervek és az építési engedélyek beszerzését rendelték el. A Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő szóvivője azt mondta, azok a csomópontok, ahol már elrendelték a megvalósítást, 2 éven belül elkészülnek. Úgy tervezzük, hogy 2020-ra be is fogjuk tudni fejezni ezeket a csomópontokat. Tehát a tervezés, a tervek azok elkészülnek 2020 nyár elejére, és a munkák azok pedig 2021-re be is fognak fejeződni. A 13. csomópont, aminél egyelőre csak a tanulmányi tervek elkészítésére van engedély, a Böszörményi és a Füredi út kereszteződése. Ezen naponta csaknem 60 ezer autó hajt keresztül, ide az elképzelések szerint egy alul-felüljárós kereszteződés épülne. A csomópont fejlesztésekről részletes infografikákat találnak a dehír.hu hírportálon. Elkészült a Pallagi út és a Nagyerdei körút találkozásánál lévő körforgalom, ma átadták az autósoknak. A csomópont átalakításával a tervezetnél 1 hónappal korábban végzett a kivitelező. A Campus Fesztivál miatt a keleti ágat csak a jövő héttől lehet majd igénybe venni. A város egyik legterheltebb csomópontjának átalakítása 500 millió forintba került. Ez is része az új Főnix tervnek, aminek közlekedésfejlesztési koncepciójában 53 kereszteződés átalakítása szerepel. Én úgy érzem, hogy, és a szakemberek is ezt támasztják alá, hogy a 40-50%-kal meg tudja növelni ennek a csomópontnak az áteresztő képességét, szükség is van rá, hiszen a TEVA dolgozói, az egyetem dolgozói, ha itt rendezvény van Nagyerdőn, rendkívül nagy terheltséggel működött ez a csomópont. A Jobbik szerint a baloldali pártoknak Kőszegi Ábel mögé kellene felsorakozni, mert ő a legerősebb ellenzéki polgármester jelölt Debrecenben. Így reagáltak a DK-s Varga Zoltán javaslatára, hogy az ellenzéki pártoknak polgármesteri előválasztást kellene tartaniuk. A Civil Fórum Debrecen Egyesület nem foglalkozik a kérdéssel, ők önállóan indulnak az önkormányzati választáson.
Közösen indul az önkormányzati választáson Debrecenben a Demokratikus Koalíció, az MSZP, a Párbeszéd és a Szolidaritás. Ezt kedden jelentették be. A négy szervezet minden választókerületben indít közös jelöltet. A közös polgármester jelöltjük a DK politikusa Varga Zoltán lesz. Ő úgy véli, a Fidesz leváltásához összefogásra lenne szükség. Én a Debreceni Demokraták Szövetségének közös polgármester jelöltje egy felajánlást teszek a debreceni ellenzék pártjai felé, és ez a felajánlás nem lenne más, mint az, hogy állunk elébe egy előválasztási procedúrának, egy folyamatnak. Varga Zoltán azt mondta, a Jobbik múltját nem lehet elfelejteni, ezért a pártnak bizonyítania kell, hogy valóban demokratikus értékeket képvisel. A választáson az LMP-vel és a Momentummal együtt induló Jobbik regionális igazgatója szerint Varga Zoltán múltjában is akadnak olyan pontok, amiket nehéz kitörölni. Ennek ellenére nyitottak az együttműködésre. Kulcsár Gergely kijelentette, állnak elébe az előválasztásnak, de célra vezetőbb lenne, ha a baloldali pártok is a Jobbikos Kőszegi Ábel támogatnák, mert ő az esélyesebb jelölt. A legutóbbi önkormányzati és parlamenti választáson is megelőzte a DK városi elnökét. A tavalyi választáson több mint kétszer annyi szavazatot kapott, mint Varga Zoltán, így nem csak számomra egyértelmű, hogy ki a legalkalmasabb ellenzéki polgármester jelölt, hanem debreceni polgárok is véleményt nyilvánítottak. Ez tekinthető egy előválasztásnak is. A Civil Fórum Debrecen Egyesület július elején jelentette be, hogy önállóan indulnak az önkormányzati választáson. A szervezet augusztus 2. felében mutatja be polgármester jelöltjét. Gondola Zsolt Zoárd elnök azt mondta, nem csak pártpolitikusok képviselhetik a debreceniek érdekeit, hanem civilek is, ezért ők nem élnek az előválasztási lehetőséggel. Az önkormányzati választáson induló szervezetek közül a Civil Fórum Debrecen Egyesület teljesen egyedi, mivel nem párt, hanem egy civil szervezet. Ennek megfelelően mi más pártoknak a belügyeivel vagy dolgaival nem foglalkozunk, mi mindig is elzárkóztunk a pártpolitikától, ennek megfelelően ezzel a kérdéssel sem kívánunk foglalkozni. Az már korábban eldőlt, hogy a Fidesz-KDNP polgármester jelöltje ismét Papp László lesz. Elstartolt Kelet-Magyarország legnagyobb bulija, a Campus Fesztivál. Már a nulladik napra is nagyon sokan érkeztek. Ma délután 2-kor nyitották meg a kapukat. A programok is elkezdődtek, a többi között az egyetem téren számtalan érdekességgel várják a fesztiválozókat. Kigyúzott a sor a jegypénztárnál kora délután. Volt, aki le is táborozott várakozás közben. Akadt olyan, aki egészen Leányfaluból utazott Debrecenbe, hogy már a fesztivál nulladik napján is részt vegyen. Hát már vártam, hogy minél előbb itt lehessünk, bulizhassunk, szorakozhassunk. Így egyszerűbb, talán ilyenkor kevesebben is vannak, egyszerűbb a bejutás is, gyorsabb. Sokan döntöttek a sátorozás mellett. Voltak, akik pillanatok alatt elkészültek vele, de nem mindenkinek ment könnyen. Mint megtudtuk, legfontosabb a kitartás. Amúgy annyi, hogy akarni kell, minden fejben dől el, tudjátok, és soha ne add fel, akármilyen rossz. Na hát, a kéhegsz a Florida Stestosi az ember hangjával egy kicsit Darth Vader-esek lesz! Ilyen érdekességeket is megtudhatnak a fesztiválozók az egyetem tér elnevezésű helyszínen. 1200 négyzetméteren 30 standdal és 40 színpadi programmal várják a kikapcsolódni vágyókat. Az is feladata a Debreceni Egyetemnek, hogy a közönséget nevelje. És a nevelést nem lehet merev keretek között tenni. Az igazi nevelés a szórakozva történik, amikor az információk megszerzése örömet okoz, vidámságot okoz. A cél az volt, hogy a tudományt játékos formában ismertessék meg a fesztiválozókkal. Sokan nem gondolnak arra, hogy például egy villogó karpántot, amit hordanak, hogy az is igazából tudomány, hiszen a mérnökök készítik össze, hogy hogyan kell, hogyan működjön az, hogy például a szívverésünket is figyelje és arra villogjon a karpánt. A fesztivál a hagyományokhoz híven idén is készpénzmentes. Fizetni PayPass-os bankkártyával, egyetemi Unipass és Deka kártyával, valamint Hello Pay fesztiválkártyával lehet. Meggyőződésünk, hogy sokkal gyorsabbá és sokkal egyszerűbbé teszi a fesztiválozók életét, és nem csak a fesztiválozók, hanem a kereskedők életét is a kártyás rendszer, amit néhány éve bevezettünk. A fesztiválon kiemelt figyelmet kap a környezettudatosság, ezért újra hasznosítható, úgynevezett repohárban kaphatják az italokat a résztvevők.
A Campus Fesztiválon már most is sok ezeren szórakoznak. A nulladik napon más zenekarok és előadók mellett a Margaret Island, valamint a Quimby is színpadra áll. A helyszínről Nádasdy Anikó küldött tudósítást. A fanatikusok már fél órával a koncert kezdése előtt az első sorban állnak. Hamarosan színpadon a Margaret Island, akik egyébként egy klippel indították el a fesztivál szezont. Rengetegen érkeztek a Campus Fesztiválra az ország minden pontjáról. Nagyon sok a fiatal, de sok gyerekes családdal is találkoztunk. Vannak nagyon aprók is, akik élvezik itt a nagy erdőn a fesztivál hangulatot már a nulladik napon. Egyébként még ezen a színpadon ma fellép a Quimby és a Bagosi Brothers is, aki úgy dönt, hogy hajnalig mulat, az akár éjszakai járatokkal is haza tud menni, még Józsáig is közlekednek a DKV járatai. Egyébként a nulladik napról holnap a napszemlével részletesen beszámolunk. A napszemlét Nádasdy Anikó tudósította. Füzeteket, iskolatáskákat és írószereket is vár a Magyar Református Szeretetszolgálat hagyományos tanszergyűjtő akcióján. Tavaly mintegy 7 millió forint értékben ajánlottak fel adományokat a segíteni akaró emberek, ezekből több száz csomagot állítottak össze. Az anyaországi rászoruló családok mellett igyekeznek segíteni a határon túli nélkülözőket is. Hát lesz a tiéd? Sorban érkeztek a gyerekek tavaly ősszel, hogy átvegyék a Magyar Református Szeretetszolgálat tanszeradományát. Akkor országszerte 7 millió forint értékben gyűjtött össze a szervezet iskola kezdéshez szükséges eszközöket. Az akkor 5 gyermekével átmeneti otthonban élő Máté Julianna azt mondta, sokat jelentenek nekik a felajánlott tanszerek. Nekik nagyon sokba kerül az iskola. Tehát különböző füzeteket, ugye mappákat, minden írószereket megvenni hozzá, meg még plusz utána, amit az iskolában kérnek, ugye tanfelszerelés, úszó holmi, torna holmi. Tehát nem tudom még igazából, de nagyon nagy segítség, az biztos. A Szeretetszolgálat debreceni gyűjtőpontján már az idei adományok is dobozokban sorakoznak. Hátizsákok, füzetek, toltartók vannak bennük. Meg van határozva, hogy egy elsősnek, másodikosnak milyen típusú füzetre van szüksége. Mi próbálunk ilyen egységcsomagot készíteni, különböző osztályokra szabva, és ezeket adjuk át, hogy mindenki azt a csomagot kapja, amivel valóban tudunk segítséget nyújtani. Debrecenben tavaly 85 diák kapott több ezer forint értékű adományt. A Szeretetszolgálat munkatársai abban bíznak, hogy idén legalább 150 gyereknek tudnak segíteni. Az alapítvány nem csak a magyarországi, hanem a határon túli erdélyi és kárpátaljai rászorulókat is támogatja. Tavaly 100 táskát és 120 egységcsomagot juttattak az ott élőknek. Nehéz helyzetükben kötelező az, hogy testvéri szeretettel forduljunk feléjük, és támogassuk a ottani rászorulókat, a gyermekeket. Nekünk ez küldetésünk, a szolgálatunknak ez az egyik fő része. Az adománygyűjtés nyár végéig tart. Addig a támogatók Debrecenben a Leány utcán adhatják le felajánlásaikat. A tervek szerint a tanszereket augusztus utolsó hetében osztja majd ki az alapítvány. 15 speciális munkagépet szerzett be a Magyar Közút a kerékpárutak karbantartására. A kis traktorokat kialakításuknak köszönhetően télen és nyáron egyaránt lehet használni. A Hajdú-Bihar megyei igazgatóságon ma állt szolgálatba a munkagép. A 4-es főúton Bocskai kert közelében mutatták be azt a kis traktort, amivel Hajdú-Bihar megyében a kerékpárutakat tartják rendben. Erre azért volt szükség, mert a Magyar Közút gépparkja nem volt alkalmas arra, hogy a kis teherbírású utakon dolgozzon. Egyszerűen lehet kezelni és fordulékony. A gépnek ezek azok a tulajdonságai, ami miatt könnyen karban lehet tartani egy kerékpárutat. A Magyar Közút ZRT 15-öt vásárolt ezekből országosan. A gépeket az ország minden részén használják, a speciális kialakításnak köszönhetően a traktor télen sószórásra, síktalanításra is alkalmas. 2018 tavasza óta csak nem 1000 kilométernyi kerékpárút üzemeltetését és karbantartását végzi a Magyar Közút, Hajdú-Biharban 56 kilométer tartozik hozzájuk. Ezek a kerékpárutak jellemzően a debreceni mérnökség közelében vannak, 42-es, 4-es, 47-es főutakon. Éppen a 42-es számú főút az Beretyújfalu és Biharkeresztes között van. A 15 speciális munkagép megvásárlására több mint 440 millió forintot költött a társaság.
Eddig tartott ma a napszemle, riportjainkat keressék a dehír.hu hírportálon, illetve a Médiacentrum Debrecen mobiltelefonos alkalmazásán is. Híradóval legközelebb holnap a megszokott időben este 7 órakor jelentkezünk. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!